kereken 170 éve annak, hogy Petőfi Sándor és fiatal társai, akiket márciusi ifjak néven emleget az utókor, a Pilvax kávéházból elindulva a Landerer nyomdához vonultak, kinyomtatták 12 pontba foglalt követeléseiket, és kiszabadították a jobbágyok sorsát szívén viselő Táncsics Mihályt. Erre emlékeztek Pesterzsébeten a városháza előtt. Lassan 20. éve van alkalmam köszöntő és megemlékező gondolatokat, szavakat mondani, és az akkori 9-10 éves diákok közül lehet, hogy ma van itt, aki szülőként kísérte el iskoláskorú gyermekét és vesz részt ezen a rendezvényen. Akkor és most is mindig komoly feladat, hogy az aktuális ünnepi szónokok, ebben az esetben jó magam, tudjunk valami olyat mondani, amely az egyébként valamennyiünk számára szent nemzeti ünnepet nem csak megemlékezéssé, hanem valamennyiünk számára egy szép nappá, egy szép felidézhető emlékké is teszi az elkövetkezendő éveink során. Így voltam ezzel én is annak idején, amikor diákként, majd későbbiek során szülőként, felnőttként és pedagógusként akár iskolai, akár kerületi vagy fővárosi rendezvényeknek voltam szemlélője, résztvevője, tanúja. Nem könnyű feladat ez, hiszen a történelmi eseményeket felsorolni bár könnyű, de azokat hitelesen és mindenki számára érdeklődve előadni, azért mégsem olyan egyszerű. Szinte hajlamosak vagyunk önmagunkat ismételni. Éppen ezért én a mai alkalomra rendhagyó módon egy verssel készültem, és ennek a versnek kérem önöket és kérlek benneteket, ne az előadás módját, hanem inkább a mondani valóját vigyétek el magatokkal. Hertai Jenő, szabadság. Tudd meg, szabad csak az, akit szó nem butít, fény nem vakít, se rang, se kincs nem veszteget meg. Az, aki nyíltan gyűlölhet, szerethet, a látszatot lenézi, meg nem óvja, nincs letagadni, titkolni valója. Tudd meg, szabad csak az, kinek ajkát hazugság nem fertőzi meg, aki üres jelszókat nem visít, nem áltat, nem ígér, nem hamisít. Nem alkuszik meg. Hű becsületéhez. Bátran kimondja, mit gondol, mit érez. A polgármester beszédét követően a Bob és Bobék Orkesztra különleges ünnepi előadásában rendhagyó szavalatokkal, énekekkel és tánccal tisztelgett a hősök emléke előtt. Süvölt a zivatar a felhőség alatt a téli kerfia, eső is hószakadt, süvölt a zivatar a felhőség alatt a téli kerfia, eső is hószakadt, mi gondunk rá? Még a konyha szöglete, kegyelmes jó úrunk, helyheztetett ide, s gondunk, ételre sincs, ha gazdánk jól lakik, maradt még asztalán, s még a maradék. Az oszor, az igaz, hogy pattog némelykor is. Pattogása fáj! No de! Epcot befor, s harag múltán, urunk. Ismét magához itt, s minnyájunk boldogan. Kegyelmes lábait, s harag múltán, urunk. Ismét magához itt, s minnyájunk boldogan. Kegyelmes lábait. Hogy néhány rövid hét előtt itt folyt el annyi vég.
itt harcolánk, itt vett körül az ellenség hada. Elől halál, hátul halál, ez véres napfalak. Akkor miként a férfi gond, mogorva volt az ég, most, mint a kisgyermek szeme, szelíd és tiszta kék. Akkor, mint aggasztyám feje, hófehér volt a föld, most, mint ifjú reménye, olyan zöld. A légben akkor itt zúgó golyók röpültek el, a légben most fejem felett pacsirta énekel. Láttunk itt akkor a síkon véres halottakat. Az ünnepséget koszorúzással zárták.